Söni! Mutass valamit! Passza! Emberileg fényképezni. Nem, mert videó. Kálmikám! Gina? Scotter, valami vicceset? Nagyon jó. Most valami beszédet is, mert nem fénykép. És akkor Orsi. Parkinson-koros, mert rázza a fejét. Hallod? Így oldalra, így. Majd segítek neki. Patuháikat megnézzük. Valami? Mutass valami jót, mutass valami jót azoknak, akik nem jöttek. Lehet hangosan is, mert nem fénykép, hallod? Na hát akkor most... Azért ez sörért, itt a sörünk kint. Ez az. Jó kis videó lesz ez szerintem. Facebookra. Na, még egy kicsit. Monumentes gondolatai, manifestációi, gondolatok formájában realizálódnak. Szlovákra iszom magam megint, jó? Te szlovák vagy, hülye vagy? Nem. Smirnina. Rendszáma. Ja, az nem az. És akkor bejövünk.